Radnóti Miklós, nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt, e lángoktól ölelt kisország, messze ringó gyerekkorom világ. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem testem is majd e földre süpped el. Itthon vagyok. S ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképe táj, s nem tudja, hol lakott itt Vörösmarty Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat s vad laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelíd tanyát. Az gyárat lát a Lácsőn és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll s üzen, piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hemperek, és ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol mész, hol áfonya. S az iskolába menvén a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Ím itte kő, de föntről kő se látható. Nincs műszer, mellyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. S tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és cseccszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik, sötét pincékbe bújva. Míg jelt nem ír hazánkra újból a béke ujja, s folytott szavunkra majdan friss szóval, ők velem. Nagy szárnyadat borítsd ránk, virrasztó éjfel.